Közhírré tétötik, faluszerte kidobótatik, hogy ezentúl a kisbírótól minden vasárnap meghallhatik, mi is történik Muzslán. Mondják el mindenkinek, azoknak, akik még nem tudják, hogy minden vasárnap délután 5 órakor a partról van az indulás, hogy szép sorjába elmegyünk egészen a falu másik végére. Elvigyük a híröket. Hogy miért csináljuk ezt? Hát, ha már nincs rádiónk, akkor legyen legalább kisbírónk. Közhírré tétötik, hogy máma már nyugodtan alhatnak, mert befejeződött a muzslai Road Fires Club szervezésében a 7. motoros találkozó. 4 napig motorzúgástól volt hangos a táj, mög zenevonából se volt hiány. Egész Európából gyűjtek ide vendégek. Az anyaországból, Erdélyből, Boszniából, Szlovéniából, Németországból, Olaszországból, Bulgáriából, Svédországból, mög még ki tudja, honnan nem. Volt vagy 1500 motor. A gyalogosokról mög ne is beszéljünk. Azok este a muzsikát gyűjtek hallgatni. Egy-egy este alig fértek be a parti iskola udvarába, annyian voltak. Közhírré tétötik, faluszerte kidobótatik, hogy közelödik 2 búcsú is. A deonitai, a néhai tanyavilágba, mög a másik a híres muzslai búcsú. A falunk ünnepire már megkezdődtek az előkészületek, mivel nincs olyan ház, ahová vidéki vendég nem érkezik, ezért kérünk mindenkit, hogy csinosítsák ki a házuk táját, hogy szép emléköket vigyenek magukkal az ide látogatók. A búcsúi programról most még nem mondok semmit, majd legközelebb. Azt már múltkor is kidoboltam, hogyha valakinek közölni valója lenne, az jelentkezzen a Petőfiben minden nap este 7-től 9-ig. Apró hirdetéseket ezentúl is fogadunk. Engedménye. Már ki is használták ezt a lehetőséget egyesek. Aki jó itókát, házibort, meg pálinkát szeretne inni, legjobb, ha a parton vásárol, mert ott vannak a falu legnagyobb borkészítői. Érdeklődhetnek Palatinuséknál a Főszabadulás utcába. Aki jó édes mézet szeretne venni, az meg keresse csak az Akác Méhész Egyesület méhészeit. Azok még a világ végére is elviszik a méheiket, a jó mézelőhelyet tanálnak. A Kozaraska utcába a báli méhészéket biztos megtaláljuk. Ennyit készítettünk mára, a jövő héten körülbelül ez időtájt megint jövök újabb hírökkel. Addig is az Isten megáldja mindnyájójukat. További jó napot! Közhírré tétötik, hogy a mai dobolásomat a Kárpát Express műsorában láthatják a jövő héten.